Sziasztok! Én Szabolcs MC vagyok, és ez itt mi? Ez szerintetek itt mi? Lenovo gyerekek. Ez márka, Lenovo. Na, szóval, egy pillanat. Hoppá, lett itt még valami. Ott nagyon jókat látok. Gamerek meg ott van egy bontatlan csomag. Végülis mindegyik még bontatlan. Szóval, ebben a videóban egy unboxing videó, erre vártam, amiben laptopot, egy Tracer gameregelt és egy Tracer gaming headsetet, és plusz még egy nyomtatót fogunk kiunboxingolni, ami szülinapi, karácsonyi ajándék. Szóval kezdjük a laptoppal. Ezt most itt egy bicska. És ki fogjuk nyitni. Csak hogy? Így. Na jó, ezzel egy ideig el leszek, szóval ezt most nem lesz benne a videóban, ahogy leszedem róla ezt a nylon cuccot. Szóval itt is vannak kicsomagolva. Kezdjük az unboxingolást. Elsőnek is a laptoppal, mivel erre vártunk egész végig. Szóval. Ez nem egyszerű, hogy ezen a székre rakjuk a cuccokat. De! Oké. Szóval csomagoljuk is ide, ide fogom rakni a cuccokat. Szóval itt a laptop. Gyermekeim. Még nem volt kinyitva, szóval ezért fogok vele végig beszakodni. A kinyitással. És itt a gyöngyek gyöngye. Kihúzom a dobozból. Fő világszámot. Azt a rohadt. Húva. Azt a rohadt. Ennyi. Oh my god. What the fuck? Who the fuck? What the fuck? Oh my god. Szóval kezdjük is a kisebb dolgokkal. Kisebb leírások találhatók ezeken a papírokon. Ezt elolvastuk, csak videón kívül, mert gondolom, hogy ez nem érdekel. Szóval nyissuk ki ezt a lipitopit. A Lenovo szenzáció, gyermekkel fej. Ja. Szóval így néz ki. Így néz. Hátuljára ide kell rakni majd az aksit, ami ez az. Ki is nyitom. Azt a rohadt életbe. Azt a román talpú yeti szőrös. Pont. Azt a rohadt jó. És könnyű. Szóval így néz ki maga a laptop. Amit én nem fogok tovább nyitogatni, meg csomagolgatni, mert nem szeretném, hogy baja essen. Mert ez az én kis drágiszám. Szóval azt majd másik videóban megcsináljuk, ahol bemutatjuk magát a laptopot, hogy mit tud belülről. Szóval a csomagtartalma majd akkumulátor, maga a Lenovo G5080 laptop, egy adapter, vagy nem tudom, hogy ez a töltője, vagyis ez a töltője, hát ez nem tudom. Ja,
Szóval ezt a gépbe kell dugni. Ezt ebbe kell dugni, ezt a konnektorba, ezt a gépbe, ezt ide meg ezt még egyszer, ezt a cuccost. Szóval igazából ennyi. De szerintem az lesz, hogy 3 részbe fogjuk rakni az unboxing videókat. Második részben lesz a HP, harmadikban meg a egerek, vagy lehet, hogy az is belefér a másodikba. Szóval, ja. Oké. Szóval ez volt a Lenovo G5080 laptop unboxingja. Szóval folytatjuk is az unboxingot. Úgy látszik, belefér ebbe a videóba. Következő egy gyönyörű szép Tracer Gaming Destroyer egér, amiből hogy is mondjam, többféle színben lehet cuckombózni, vagyis világítani. Ja, egy egér volt hozzá, MediaMarktba vettem 800 forintért, nem olyan drága, csak úgy gyakorlatnak. És ebbe van a gaming headset, amit majd ki fogunk szedni. Csak először csináljuk a Tracer egeret, unboxingoljunk ki. Ehhez nem kell igazából bicska. Szépen lazán. Jaj, Cenica, jó vagy? Nem vetted be a fécskédet. Oké. Egy pillanat. Szóval kiszedjük ebből a gyönyörű szép Tracer Gaming egerünket. Itt van. Menően lehet vele kattingatni. Mindjárt megmondom, hány méteres a kábelje. Zsinórja. Jó, inkább nem mondom el, mert nincs rajta. Biztos rajta van, de én nem találom. Mindegy, 9 gomb van rajta, 9 funkció, és USB stick van a végén. Szóval hosszú a cucklisa. Ráillik a kéz. Van rajta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja. Szóval menő, az a lényeg. Ennyi volt az egér, ennek még egyszer itt a típusa, Tracer, Destroyer, de viszont ott lesz majd a leírásban a típusuk mindegyiknek. Az egérnek, meg a laptopnak, meg a headsetnek. Szóval a következő lesz a Tracer Gaming Headset. Nagyon szépen be van csomagolva, Jézuska becsomagolta. Ez így néz ki. 360 fokba lehet körülötted hallani a cuccokat. 2 méter. Szóval a hangokat 360 fokba lehet körülötted hallani, mint hogyha mondjuk ha mögötted vannak a játékban, akkor úgy lehet hallani. Na mindegy, szedjük szét. Hopsz. Szóval itt van. Azt a rohadt. Szóval vannak ezen hangszabályzó, mikrofon lenémító, hogy ne hallják a mikrofonodat. És fel is veszem, nagyon menő néz ki. Csak ez fordítva kell. Ja, szóval így. Nagyon jolly vagyok benne. Ez nagyon menő. Szerintetek is. A nyomtatót azt másik videóban fogom csomagolni. Szóval én igazából ennyi is lettem volna. Várjatok.
Szóval én Szabolcs Enci voltam, ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, ha még nem tetted meg, iratkozz fel, szóval csá!